Különleges jelentőséggel bírt az idei ősz Látszatséke számára. Mind a görög katolikus, mind a református templom részleges felújítása befejeződött, ezzel 2 évszázados múltú épület menekült meg az állagromlástól. A munkálatok főként a tetőszerkezet helyreállítására irányultak, miután az évek óta tartó beázások komoly veszélyt jelentettek az épületekre. November 22-én mindkét felekezet hálaadó istentiszteleten mondott köszönetet a támogatásért. Látszán a református templomban, Csékén pedig görög-katolikus liturgia keretében. Azt gondolom, minden olyan támogatás, legyen az a falu programon keresztül, legyen a templomok megújítása, mely a vidéki településekhez érkezik, legyen az kis falu vagy egy kicsivel nagyobb községhez. Mindenképp azt mutatja, hogy a magyar kormánynak és a magyar embereknek a többsége is így gondolja, hogy nagyon fontos a vidéki embereknek a mindennapi élet és az küzdelmük. Ha ők nem lennének, akkor Budapesten éhen halnánk, vagy éhen halnának az emberek. És ezért nagyon nem mindegy, hogy mennyire figyelünk rájuk, milyen törődést kapnak, és ezért is volt nekem mindenképp fontos és kiemelkedő itt Látszatsékén az a törekvés, polgármester úr kérése, hogy az itt lévő közösséget, mert néhány százfős, de mégis fontos nekik mind a 2 templom, mind a görög katolikus, mind pedig a református templom, hogy ezt mentsük meg, ha lehet, akkor újítsuk meg, úgyhogy megmaradjon a következő nemzedékek számára is. A település életében különleges üzenete volt annak, hogy mindkét templom egyszerre szépülhetett meg. Bárné dr. Gál Boglárka, a Borsod-Abaúj-Zemplén vármegyei közgyűlés elnöke szerint ez a közös ügy jelképes erőt is ad. Elsősorban minden településnek a közösség az ereje, a közösség az alapja, és ahhoz, hogy a közösségi erő az megmaradjon, akár a hitéletben, akár a hagyományokban, annak az első lépése az összetartozás, és ez itt Látszatsékén most 2 egyház közösség összetartozását elevenítette meg, hiszen mind a református, mind a görög-katolikus egyház közösségek egy templom felújítás részesei lehettek, ami számukra nagyon fontos, és fontos számunkra, akik a hitéletet nap mint nap gyakorolják, akik a Jóisten házát látogatják, hiszen ez is a közösségi összetartozásnak az egyik formája, és ez nagyon fontos itt számunkra vidéken. Fedor László polgármester szerint a felújításnak lelki hozadéka is lett. Azt mondja, néhány éve még alig jártak templomba, mára azonban érezhető az élénkülés. Valójában a településen élők számára az, hogy most azért a 2 templom, hogy megújult, hát ez egy nagyon fontos dolog, hogy a templomjainkat azért nem szabad pusztulni hagyni, és valójában úgy gondolom, hogy az elmúlt időszakban elindult egy közösség, azaz, hogy tényleg az emberek jobban megmozdulnak és szeretnek, nem hogy szeretnek, hanem jobban eljárnak templomba, mint pár évvel ezelőtt, olyan, nem is tudom, olyan hanyagolt volt, vagy nem tudom, de én úgy gondolom, hogy mostan lehet, hogy az én nyomásomra egy kicsit, de megmozdult egy közösség, és fontos a itt élő emberek számára, hogy az egyházi épületek megújuljanak és rendben legyenek. Meg hát természetesen egy településen, hogyha a templom düledező félbe van, az már nagyon nagy probléma. A helyiek egybehangzóan úgy látják, a templomok megújulása nem csak építészeti beruházás, hanem bíztató jel a jövőre nézve. A település számára a 2 templom nem csupán vallási helyszín, hanem identitási pont, találkozási tér és az összetartozás szimbóluma.